Árvizek várható, az idei év meg különösen érdekes volt, hiszen volt több mint 2 hónapos asszály. Ja, emlékszünk, március, április, sőt, hát még igazából április-május volt, ami rettenetesen asszályos volt, és erre a hatalmas asszályra jött egy olyan eső, éppen egyébként a filmképen lehet látni, hogy kőszegen hömpölyög az utcákon az árvíz, tehát ez itt történt Magyarországon. Ebben az árvízben Ausztriában volt 1 halott, Csehországban 17 halott, és Törökországban 32 halott volt. Ez mind idén történt, és a probléma az volt, hogy annyira szeszélyessé vált az időjárás, hogy igazából fel se lehet készülni. Most elképzeljük, hogy ez az asszályos időszak egy kicsit rövidebb, és hamarabb jönnek az esős időszakok, akkor Budapesten nem csak az alsó rakpartot kell lezárni, hanem egész szépen elönti a félvárost. És az a kérdés, hogy erre föl vagyunk-e készülve. Június 11-én, amikor volt ez a nagy meleg, és annak hirtelen vége lett, akkor végig söpört Magyarországon is egy vihar. Tessék megnézni, ez Adácson készült, ugye fölborogatta a kamionokat, személyautókat, elszaggatta az áramvezetékeket, és hát ugye megint tornádó söpört. Aki élt a kicsit korábban, 70-es, 80-as, 90-es évek, nem nagyon emlékszünk ilyesmire. Tehát ilyen, hogy tornádó Magyarországon, az egy nagyon ritkaság számba ment. Most ahhoz képest egy évben 3, 4, 5, 6 minimum, hogy van, eddig csak azt hittük, hogy ez Amerikában. Nálunk ehhez képest most teljesen hétköznapi jelenségé vált. És fontos, hogy felkészüljünk rá, mit, hogyan, miként kell viselkedni, mit kell ilyenkor tenni, mert ennek a viharnak is volt halálos áldozata, hiszen nem egyeken, ketten úgy gondolták sportolók közül, hogy ők azért még kimennek a viharba szörfözni. Hát kimentek, aztán utána sajnos tragikus következménye lett. És nagyon fontos, hogy felkészüljünk és ismerjük, hogy mit kell tenni. Járvány. Ezt 2 napja készítettem ezt a prezentációt, akkor még 2 halálos áldozata volt, most ez 100%-kal emelkedett, úgyhogy ma már 4 halálos áldozata van. Erről a járványról még lesz bőven szó. És nem ez az egyetlen, ami várható, hogy el fog terjedni a világba. Fontos, hogy például a Vöröskereszt, a Nemzetközi Vöröskereszt már májusban közzétette azokat az anyagokat és dokumentumokat, ami alapján fel lehetett volna készülni a védekezésre, ezt sokan meg is kezdték. Sajnos Európában ez kevésbé lett kommunikálva, tehát majd csak szeptemberben kezdett, hogy ezt kellene csinálni, azt kellene csinálni, hogy kicsit jobban figyeltünk volna, akkor jobban elé lehetett volna menni. A világ most egyelőre 4013, illetve 15 a halálos áldozatok száma. Egyéb veszélyek, ami minket érint. A Magyar Honvédség tűzszerészei szerint a második világháborús bombák 2060-ig lesznek a föld alatt, tehát addig biztos, hogy találni fogunk, méghozzá nem is kis bombákat, hanem 1000-2000 kilós, tehát 2 tonnás, az majdnem annyi a súlyú, mint egy gépkocsi, egy 2 tonnás bomba az egy félkerületet romba tud dönteni. Ezeket találni fogják, ilyenkor kiürítést foganatosítanak, és fontos tudni, és ami számunkra a legfontosabb, hogy a lakosságot felkészíteni arra, hogy ilyenkor hogyan kell viselkedni, mert az egy nonsens, hogy amikor volt egy kiürítés, akkor reggel 9-kor kezdődött a kiürítés, és majd csak délután 2-kor sikerült, hogy nagyjából a lakosságnak elhagyni a 9. kerületi otthonait, hiszen a kiürítést az 1 órán belül végre kellett volna hajtani. A következő generációknak biztos vagyok benne, hogy egyre többször kell majd foganatosítani ezt a kiürítést, és a következő generáció önök padsoraiban ül, és hogyha felkészítjük őket, hogy rendezetten, tudatosan viselkedjenek, ne pánikoljanak, ne legyenek makacsok, ne szegüljenek szembe a rendőrséggel, hanem kövessék a katasztrófavédelem utasításait, akkor a számunkra is sokkal könnyebb lesz, nemhogy az ő számukra. Veszélyes anyagokkal dolgozó vegyüzemek, ilyen számtalan van a fővárosban, bármikor baleset történhet, ugye a Szevezó gyakorlat, a Szevezó egy olaszországi település, itt volt, hogy 2,3 kg dioxin, ez egy nagyon erős méreg, szabadult ki a levegőbe, abban a pillanatban sok-sok 10 000 embert kellett kitelepíteni. Erre is fel kell készülni a Vöröskeresztnek, hogy mit él és hogyan kell tenni, de ez a legrosszabb eset. És ami viszont biztos, hogy érint minket, az extrém időjárási hőhullámok. Régen is volt kánikula, de ilyen még nem volt, mint ami ebben az évtizedben megvalósult, hogyha csak a 2003-as párizsi hőhullámra, illetve európai hőhullámra gondolunk. Európában 2003 nyarán 33 000 ember halt meg. Különösen idősek, illetve gyerekek. A Vöröskereszt budapesti szervezete is részt vesz ebbe a programban, nyáron osztjuk az ásványvizet, illetve felhívjuk az emberek figyelmét, hogy hogyan tudják megelőzni a hőhullámokból fakadó szerencsétlenségeket, de itt is nagyon nagy szerepe van az iskolai oktatásnak, hogy mit, hol és hogyan kellene csinálni. Ez is várható. Mi az állampolgári kötelességünk? Ugye a segítségnyújtás, ez a BTK 172. paragrafus, ez kicsit fenyegetően hangzik, de
azért van, hogy segítsünk, és a legfontosabb megtanítani az embereket segíteni. És hogyan is lehet ezt megtenni? Rembrandt azt mondta, hogy gyakorold azt, amit már tudsz, és ez segíteni fog felismerni azt, amit még nem tudsz. A Vöröskereszt ebben miként tud közreműködni? Először is elsősegélynyújtó tanfolyamokat tartunk, ezt tudjuk, hogy közúti elsősegélynyújtástól kezdve a munkahelyi elsősegélynyújtás, középfokú elsősegélynyújtás, komplex reanimáció, vízimentőképzés és mindenféle hasonló jó dolgot, illetve a pedagógusoknak van is egy speciális elsősegélynyújtás, illetve az elsősegélynyújtás gyerekeknek tanfolyam. Ezeket mind kitűnő neves szakemberek tartják, az Országos Mentőszolgálat dolgozói, akik szakmájuk csúcsán vannak, és nagyon jó és élvezetes tanfolyamokat tudnak tartani, és az átadott tudás az meg is marad. Ezt a Vöröskereszt nagyon vagy ingyenes, vagy utányos áron tudja biztosítani mindenkinek, ezt abszolút lehet ajánlani. A következő fontos dolog a baleset és sebimitációs képzés. Ezt viszont a fiataloknak ajánljuk nagyon, de egyébként az Országos Ifjúsági Vöröskereszt a pedagógusoknak is tartja. Ez azért jó, mert annak idején, amikor Londonban voltak a bombázások a II. Világháború alatt, az emberek nem tudtak mit kezdeni a szétszaggatott végtagok látványával és a komoly sebesülésekkel, vérzésekkel, mert ha vért láttak, rosszul lettek. Ezért kitalálták az angolok, hogy jó lenne ezt imitálni, hogy az embereket lelkileg, pszichésen hozzászoktassák ennek a látványához. Hozzászoktak, és megmaradt ez a gyakorlat, és sokkal könnyebb volt az ellátás. Hogy ez milyen és hogy is néz ki, aki eljön elsősegélynyújtó versenyre, például Budapestére, láthat ilyen imitációkat, de a kerületi versenyeken is most már teljesen jelen vagyunk, és nagyon profi módon dolgozik. Ennek a vezetője Csége István és az ifjúsági Vöröskeresztes önkéntesek csinálják ingyen, vérmentve. Ehhez viszont a tanfolyamhoz, hogy részt vegyenek, alapfokú elsősegélynyújtás tudás szükséges, hogy egyáltalán a szituációt értsék, hogy mi történik vele. És ez azért jó, mert ha valaki ebbe bekerül, például a fiataloknak ezt azért érdemes ajánlani, mert közösségbe kerül. Tehát ma sokszor panaszkodunk, hogy jaj, atomizálódik a társadalom, és jaj, csak a tévé előtt, meg a számítógép előtt ülnek a gyerekek. Ha egy ilyenre elküldöm, akkor biztos, hogy élvezni fogja, mert van benne vér, szenvedés, halál. Hát csak jó lehet. Úgyhogy abszolút érdemes megpróbálni, mert tényleg jó dolog. A következő pedig a lakossági katasztrófavédelmi felkészítés. Ez a tavalyi esztendőtől indult el, ez egy kísérleti program, a katasztrófavédelemmel közösen indítottunk egy tanfolyamot. Ez nekünk nem volt több mint 30 órás, ebből volt 20 óra gyakorlat, 20 óra elmélet és 10 óra gyakorlat, remélem ez jövőre már fordulni fog. A célja az, hogy az alapvető katasztrófavédelmi ismereteket továbbadjuk, amik szükségesek ezeknek a szituációknak a kezeléséhez. És akkor jó, mondjuk, hogy elmélet, és mindig az volt a pedagógusoknak panasza, de hogy a megszerzett tudást nem tudják hol hasznosítani. De tudják hol hasznosítani. Istennek hála már eljutottunk odáig, hogy az Ifjúsági Vöröskereszt, illetve a Magyar Vöröskereszt nagyon komoly programokat és gyakorlati alkalmazásokat tud biztosítani az önkéntesei számára. Ez egy nagyon nagy előrelépés az elmúlt évtizedhez képest. Kerületi elsősegélynyújtó versenyek, ez ugye minden évben van, most már ezért rugalmasabbak a szabályok, többször is részt lehet rajta venni, de hát mondjuk akik beíratja a 8-osait, tehát elvégezteti velük a tanfolyamokat, leteszik az közúti elsősegélynyújtó vizsgát, mert az amúgy is kell a kismotorhoz, illetve a gépjárművezető vizsgához, akkor azzal utána az nagyon jó neki, mert gimnázium első osztályában, illetve másodikban nyugodtan tud tovább menni, még egyszer tud a középiskolás versenyen, és részt venni azon kívül, hogy nagyon nagy élmény a tudását és frissítés, hogyha már középiskolás, akkor számára fontosabb lehet, mert több lehetőség nyílik előtte. Ilyen például a katasztrófavédelmi vetélkedők. Hát a polgári védelmi vetélkedőkön már azért is érdemes részt venni, mert hihetetlen jó nyeremények vannak, és komoly összeget fektet bele az állam, meg a katasztrófavédelmi igazgatóság. Tehát 2 legyet is lehet ütni egy csapásra, de még az OMSZ is tart elsősegélynyújtó versenyeket és egyéb szervezetek, tehát itt aztán igazán lehet kamatoztatni. És az a fontos, hogy vannak olyan hiperaktív vagy figyelemhiányos gyerekek, akiket úgy nehéz mondjuk egy biológiával, egy matematikával megfogni. Egy ilyennel biztos, hogy meg lehet fogni, mert viszonylag könnyen, tehát egy 16 órás tanfolyam után olyan ismeretekre tesz szert, amivel életet lehet menteni. Életet menteni pedig jó dolog, erre minden gyerek, a legrosszabbak is rájöttek, és nagyon izgalmas, hogy olyan gyerekekből lettek aztán utána mentősök, akikről ugye sose gondolta volna az ember, vagy mentek éppen katonai pályára, pedig John Skinhead volt a gyerek és embergyűlölő, és ma már hadsereg tisztje és egy egészen megváltozott mentalitású emberről van szó, mert rájött arra, hogy ez még az egész csak egy hülyéskedés volt számára, itt rájött az, hogy az emberiességnek hatalmas mozgósító ereje van. És azon kívül pedig hát, hogy a közösség.
egészségnapok, itt éppen a kőbányai egészségnapon lehet látni.